Sziasztok! Megmutatom nektek ma, hogyan alakítsátok át a pendrive-otokat RAM-má. Nekem itt van ez a 4 gigás pendrive, meg a gépemben is 4 giga RAM van. Kezdjük úgy, hogy bedugjuk a pendrive-ot a gépbe. Fordítva van. Ezek nem mindegy. Gépen előjön egy ablak. Ilyen ablak. Kattintsunk oda a rendszer felgyorsítása. Most ezt a szart. Itt van egy ilyen, hogy az eszköz használata. Ha rákattintunk, ide az eszköz használata, ezt felhúzzuk 3578-ra, vagy mennyire. Attól az idejétek, amint hálóból beállít, lemegyünk az okra. Kiírja ezt, meg ezt tölteni. Figyeljetek, mindjárt betölt. És ha minden igaz, akkor 8 GB RAM a gépben. Vagyis nem 8 giga, hanem 4 giga a gépben, és RAM, és a pendrive is 4 giga. Ennyi is. És kész is van. Sziasztok!